Üdvözlet mindenkinek! A Roku idén is többféle verzióban hirdette meg a katalógusában a méltán népszerű Vectron villanymozdony családtagjait. A mai videóban a nemrég megjelent 6. korszakos PKP Cargo által bérelt 193-590-es pályaszámú villanymozdonyának H0 építési nagyságú, gyári digitális hangos modelljét mutatom be nektek röviden. A most bemutatásra kerülő Alfa Train tulajdonú, a sárga ezüst alapszínű PKP Cargo logóját az oldalán és elején viselő több áramnemű villanymozdony a gyártó korábban megjelent mozdonyaihoz hülyen szépen hozza az eredetit szerintem. A részletekben nagyon most nem mennék bele, a korábbi Vectronos bemutatóban már eléggé kiveséztem a Roku mozdonyát, így csak annyit mondanék, hogy ez a modell sem fog csalódást okozni. A korábban kiadott modellekhez képest a recept nem változott. Egy részletes, pazarul festett, megbízható mozdonyt találunk a nagy kék Roku dobozban. A többi mozdonyhoz képest egyedüli különbség a festésben és a kiegészítőkben rejlik. Ez utóbbiak terén a gyártó például figyelt arra, hogy minden az eredeti gépen található vonat befolyásoló mellékelve legyen a kiegészítő zacskóban. Ugye a Vectronok azok különböző országcsomagokkal kerülnek forgalomba, és mindegyikhez más és más tartozik. A modell eredetiéül szolgáló 193-590-es pályaszámú mozdony 2022-ben gördült ki a gyárkapun, majd került az Alfa Trains mozdonybérbeadással foglalkozó cég birtokába, akiktől ekkor a PKP Cargo vette bérbe és használja azóta is a vontató járművet. Felhasználhatóság tekintetében itt egy hazai engedéllyel rendelkező magyar vonatkozású mozdonyról beszélhetünk, amit elsősorban 6. korszakos környezetben tehervonatok továbbítására használhatunk. Nézzük is meg most a mozdonyt üzem közben egy konténerszállító tehervonattal a terepasztalomon. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, további szép napot és jó modellezést kívánok mindenkinek!